Sándor, a Budapest Békés Csaba versenyzője 4 óra 11 perc 48 másodperccel. Második Tokodi Dávid, Budapesti Honvéd, 4 óra 22 perc 41 másodperc. Harmadik Koléner Tibor, ugyancsak a Budapest Békés Csaba versenyzője, 4 óra 45 perc 46 másodperc. Mind a három versenyző egyéni csúcsot ért el a versenyen. A díjakat Bencsik György adta át, a bajnok edzője. És megkérem Bencsik Györgyt, hogy legyen szíves, álljon fel a dobogóra, és megkérem Tóth Sanyit, hogy adja át Gyurinak az aranyérmet. A versenyen 4. helyezést ért el Major Ferenc, 5 óra 2 perc 13, Rikoly Walking versenyzője, 5. Dudás Gyula, Misi, 5 óra 7 perc 34 másodperc, 6. Csaba István Honvéd, 5 óra 30 perc 7 másodperc, és 7. Koltai Dávid a Honvédból, 5 óra 52 perc 40 másodperc. Magyarország 2013. évi csapatbajnoka, a Budapesti Honvéd együttese. Tokodi Dávid, Csaba István, Koltai Dávid összeállítása. Takže doktor Urban Ákos v tejto chvíli dekoruje roh najlepších. A 50 km v rámci majstrovstiev Maďarska predtým dekoroval Lalešíkovcov aj bývalý reprezentačný tréner slovenskej pôvodce Juraj Benčík, rodák z maďarského mesta Tolkomlós.